kis bejelentő, a tesómnak is van saját csatornája. A videó alá le fogom írni a linkhez, és akkor iratkozzatok fel rá. Persze, aki magyar és nem angol, meg román, aki érti azt a magyar nyelvet, az iratkozzon fel a tesómra. Ide a videó alá le fogom tenni a nevét, már másodjára mondom, de tök mindegy. Szóval megint lesz 6. rész, és ezt most bejelentem. Szerintem a 6. rész holnap fog jelenni a Part 3-ból. De azért a feléből egy kicsit beteszek. Na. Hol is van vajon az a könyv? Ezek nem ezek. Itt is van. Jöhettek. Ide kiálltok elém. Na, valljátok be mindent. Igaz, hogy sokat verekedtetek? Igen. Nem mozogás, csak mondod, hogy igen. Igaz, hogy sokat kötöttek a lányukkal, meghúztátok órán a hajukat? Igen. Bla bla bla, miután megbeszéltek mindent. Még kaptok egy intőt, de ez az utolsó figyelmeztetés. Ha még egyszer ilyet csináltok, kirúgunk benneteket. Érthető? Igen. Na szóval, lefele! Itt maradtok, amíg a szüleitek. Miértetek nem jönnek? És hónap találkozunk a 6. résznél. Holnap találkozunk a 6. résznél, de én most folytatom a 6-osnak a részét. Bocsánat, mi a 6-os? 5-ös. Ne szóval. Ezt a könyvet már vissza is rakom, mert olyan ideges vagyok tőletek. Elfelejtettem, nem szabad megszegni a szobát. De ez nem rám vonatkozik. Kejtintő! Diákok. Nem játszhatnánk azt, hogy feldobtatnán elkapni? Rendben, de mindenki csak egyszer. Véges van az 5. résznek, holnap találkozunk a 6-nál.